Mi van hangom? Van. Képzeld. Hallod. Azt akarom egyszer kipróbálni, hogy ellenetek megyek, és full Red Bullba a petelemet rád küldöm. Rám. És én Nem érne stikit utol, hogy ezt stikit lőnél. Hát igazából a pet megbaszlám. Mondom, nem érne utol a peted, ha stikit lövöd közben és rám küldöd a petet. 1800 és 1900-as damage dámra szerintem megbaszlám fosót, hogyha a stikit hírálnél. De hagyjuk, nem bugolok. Én jó fiú vagyok. Hol van Csoma? Itt van Csoma? Tantinyó van, aki dicsekedett azzal, hogy olyan arénatársat talált, aki olyan állat, hogy 13-1-jel aráznak. Na, azért kihenjél rá a piára, mert neki kéne ugrani, miatt KT elmegy. Mindjárt itt vagyok már az ajtóba. A nőm itt van nálunk is egy csomó ember, de én itt vagyok. Mekkora gocka vagyok. 18 ember van Tényleg, te szar, online. bazd meg, nálatok házi buli van, azt a kurva, takarodja azt a igyál, bazd meg. Csak azért jöttem ide, hogy kipróbáljam, hogy milyen, amikor ittas vagyok és ide jövök. Mint egy gyors. Utánozni akartam Axeus. Axeus azért jött fel, mert jó kedve volt. És mert Nekem nem lehet feküdni. Félte, hogy összeállja az ágyat. Én meg nem akarok fölmenni, mert a nőmnek megvan és nincs mit megvan. Zárkóz, ugye fel vagy készül, vagy bealázunk mindenki. Persze, persze. Hát te már most találzol mindenkit, szóval. De senki se mer kiállni. Már szerintem csukott szemmel elvernék mindenkit. De jó van, koncentrálok. Jó éjszakát, gyerekek. Megyek kicsit még. De vicces, Oxy, értem, értél fel. Remélem még Hát ez kurva jó. Quintros, légy ma ne próbálj meg talenten hílelni. De vagy baszlál. Mert abban nem lesz semmi jó. Maga szelfígy a manát. Jó éjszakát. Quintros és az talent híl. Csóva. Quintros, most megtalálod a heal button-t, vagy meg... Ez tényleg. Most esett össze, remélem. Még ének. Mert Na jó. Kajkemből kéne ebből a rögésből kéne egy olyan dubstepet csinálni, majd hogy beszarjál. És Firesport ilyenkor Na, nincs jó, meg, és ezért. legyen. Mély csend, na, Zila, már sose végzünk. Getszünk. Sráj. Kérek Ahogy egyszer Mugi egy jó. nagy Most kicsit, komolyan. tessék. Meg lett a achievement. Melyiket?